Nyelv és kogníció. A nyelvünk és a gondolkodásunk olyasmik, amikre általában nem szentelünk különösebb figyelmet, hiszen alapvető esetben automatikusan használjuk őket. Elméletek sora született arról a filozófia és a kognitív pszichológia történetében, hogy ez a két dolog hogyan kapcsolódik össze, vagy hogyan válik szét egymástól. Aki tanult már idegen nyelvet, biztosan tapasztalt már olyasmit, hogy bizonyos szavak vagy kifejezések nem fordíthatók le egészen pontosan egyik nyelvről a másikra, a szóviccekről nem is beszélve. Vajon a különböző nyelvet beszélő emberek gondolkodása is alapjaiban különbözik egymástól? Képesek vagyunk-e gondolkodni olyasmiről, amire nincsenek szavaink? Behatárolja-e a nyelvünk, hogy mire vagyunk képesek gondolni, vagy éppen fordítva? Arra gyártunk szavakat és kifejezéseket, amire sűrűn gondolunk, így szeretnénk is kifejezni. Hogyan befolyásolja a gondolkodás a nyelvet, és hogyan befolyásolja a nyelv a gondolkodást? A gondolkodás elsődlegessége mellett érvel az úgynevezett univerzalista megközelítés. A követői úgy vélték, hogy a gondolkodásunk tulajdonképpen a világ leképeződése, ezért megközelítőleg azonos kultúrától függetlenül. A nyelvünk pedig az az eszköz, amely segítségével ezt a leképeződést kifejezhetjük, és a többi emberrel kommunikálhatunk. Ezért tulajdonképpen úgy tekintettek a különböző nyelvekre, mint ugyanannak a rendszernek a különböző variánsaira, és inkább a nyelvek között megtalálható hasonlóságokat hangsúlyozták. Szerintük a nyelv elsősorban nem a világ megismerésére szolgál. Sokkal inkább a fajtársaink közötti kapcsolódást, információcserét, együttélést segíti. Kissé-kevésbé szélsőséges, de hasonló álláspontot képvisel Jean Piaget interakcionalista elmélete. Piaget úgy vélte, hogy a gyermek első másfél évének legfontosabb feladata, hogy az érzékszervei útján megismerje, felfedezze a körülötte lévő világot. Ez szükséges ahhoz, hogy a világ dolgairól a fejében egy-egy kép alakuljon ki, amit később aztán felidézhet, és amivel mentális műveleteket végezhet. Szerinte tulajdonképpen ez a gondolkodásnak az alapja. A világ dolgairól, tárgyakról, személyekről, helyzetekről az ember fejében kialakuló, felidézhető képet úgy nevezte, hogy kognitív reprezentáció. Piaget szerint, ahogyan a kognitív reprezentáció kialakulása előfeltétele a gondolkodásnak, úgy előfeltétele a nyelv kialakulásának is. Tehát előbb a világ felfedezése által ki kell alakítania a gyermeknek magában a tárgyak képét, amikre így már gondolni tud. És csak ezután lehet képes arra, hogy ezekhez a tárgyakhoz, a képek mellé még ezeket jelölő hangsorokat is rendeljen. Összefoglalva, amire az ember gondolni tud, csak azt tudja megnevezni. Determinizmusnak hívjuk azt az elméletet, ami ennek pontosan az ellenkezőjét képviseli. Ez szerint a nyelvünk határt szab a gondolkodásunknak, és nagyon erősen alakítja azt. A képviselői úgy vélték, hogy amire nincsen szavunk, arra nem tudunk gondolni sem. És a különböző népek különböző nyelvei a gondolkodás és a világkép különbségeit tükrözik. Ennek az elméletnek a bizonyítása azonban sok nehézségbe ütközik. Bár valóban igaznak tűnik, hogy egymástól a legmarkánsabban különböző nyelvet használó népeknek a világképe és a gondolkodásmódja is nagyban eltér egymástól, ám mégsem mondhatjuk azt, hogy ez a különbség egyértelműen a nyelvi eltérésekből fakad. Hiszen ezeknek a népeknek jellemzően nem csak a nyelvet ér el, hanem a természeti környezete és a társadalmi berendezkedése is. Tehát van olyan irányzat, ami szerint a gondolkodás határozza meg a nyelvet, és van, ami szerint a nyelv a gondolkodást. Noam Chomsky azonban egy harmadik típusú álláspontot képviselt. Szerinte a gondolkodás és a nyelv fejlődése nem kapcsolódik olyan szorosan össze, mint ahogyan az előző elméletalkotók vélték. Az úgynevezett nativista megközelítése szerint a nyelvelsajátítás egy különálló mentális modul, amely a gondolkodás fejlődésétől függetlenül létezik.
Piaget elméletét felülvizsgálva Karen Wynn például kimutatta, hogy már a néhány hónapos csecsemőknek is lehet valamiféle fogalmuk a számokról, anélkül, hogy a nyelv vagy bármilyen tényleges matematikai tudás birtokában lennének. Mindebben az arany középutat Lev Vygotsky határozta meg, aki úgy vélte, hogy a nyelv és a gondolkodás az élet kezdetén még valóban két egymástól elkülönülten fejlődő folyamat. A kisgyermek növekedése folyamán azonban ez a két dolog fokozatosan összekapcsolódik. Méghozzá a szociális interakciók segítségével. Szerinte a gyermek a beszéd fejlődése során elsősorban nem különálló szavakat és nyelvtani szabályokat sajátít el, hanem különböző szociális interakciókhoz, forgatókönyvekhez tartozó kifejezéseket. Tehát szerinte a beszéd funkciója már a legkorábbi szavak esetében is a kommunikáció, nem pedig a világ dolgainak a pontos leképezése. Azaz, mikor egy 1,5 éves gyermek a konyhában kalimpálva elkiáltja magát az édesanyja felé, hogy poá, azaz pohár. Ezzel nem az a célja, hogy a folyadékot tartalmazó műanyag eszköz miben létét meghatározza, hanem azt a vágyát szeretné kommunikálni az édesanyja felé, hogy inni kapjon. Éppen ezért furcsa és életidegen sok esetben a tantervi idegen nyelvtanulás. A különálló szavak és nyelvtani szabályok megtanulása ugyanis merőben különbözik attól a mechanizmustól, ahogyan a hétköznapi életben egy nyelv elsajátítása történik. Ha egy új nyelvet nem tanteremben, hanem az adott nyelvet beszélők közösségében tanulunk, a helyzet egészen más. Így lehetőségünk van arra, hogy a kisgyermekhez hasonlóan, kultúrába ágyazottan, szociális interakciókon keresztül sajátítsuk el a különböző kifejezéseknek a helyét és a funkcióját. A két addig különálló folyamat összekapcsolódása Vygotsky szerint 2 éves kor körül következik be, ami minőségében megváltoztatja mind a beszédet, mind pedig a gondolkodást. A nyelv képessé válik arra, hogy a gondolatokat minél pontosabban közvetítse. Így a probléma megoldás eszköze is lehet. Míg ugyanezen folyamat másik oldalaként a gondolkodás egyre inkább verbálisan történik. Ma már tudjuk, hogy a verbális, szavakba önthető gondolataink a későbbiekben sem válnak az egyetlen és kizárólagos móddá, ahogyan kognitív műveletek elvégzésére képesek vagyunk. Hiszen ha így lenne, akkor soha nem éreznénk, hogy bizonyos belső folyamataink leírására nem találjuk a szavakat. És soha nem futnánk bele abba, hogy amit mondunk, az valójában nem is fejezi ki egészen pontosan azt, amit gondolunk. Az emlékeink, és úgy alapvetően a kognitív reprezentációink a szavak mellett még sokféleképpen tárolódnak. Képekben, illetve különböző érzékszervi benyomásokban. Ellen Pavio kettős kódolás elmélete szerint az agyunk egész életünk során külön, párhuzamosan képes feldolgozni a verbális és a képi információkat. Ebből következik, hogy a hatékony tanuláshoz kiváló ötlet, hogyha az írott vagy hallott szöveg mellé ezt támogató képeket is társítunk. Mint ahogyan ebben a videóban is tesszük. Másik oldalról pedig feltételezhetjük, hogy a nyelv sincsen teljesen a gondolkodásunkhoz kötve. Hiszen időskorban a kognitív funkciók leépülése során gyakran tapasztaljuk, hogy a nyelvi képességek sok más képességterület romlása mellett is kifejezetten sokáig stabilak maradnak. Leszögezhetjük tehát, hogy a nyelv a gondolkodásnak nem az egyetlen útja. Mégis nagyon fontos, sőt, a nyelvelsajátítás után már sok szempontból elsődleges módja az információszerzésnek és az összetett, árnyalt és tudatos gondolkodásnak. Ezért nagyon lényeges dolog figyelmet fordítani a gyermekek nyelvi és gondolkodásbeli fejlődésére egyaránt. A szegényesebb nyelvi környezetből érkező tanulók sok szempontból hátrányba kerülhetnek az iskolai keretek között is. Így a szókincsük bővítése, verbális kifejezőkészségük fejlesztése kiemelten fontos feladat.